67 évesen szívinfarktust kapott és elhunyt Gyurcsok József energiagyógyász. Ő volt az első, aki tápgyógyító műsort vezetett a Budapest TV-n. Munkásságát sokan vitatták, mások szerint viszont neki köszönhetik gyógyulásokat. A Tények összefoglalója után a híres tápgyógyász fiával emlékezünk rá. Asszonyom, elmondaná, hogy mi a baj? Energiagyógyászként vált ismerté, legtöbben a Budapest TV adásaiból ismerték Gyurcsok Józsefet. A villanyszerelőből lett távgyógyító műsorai a szkeptikusok körében nagy felháborodást keltettek. Egyházat is alapított 1996-ban Egyetemes Szeretet Egyháza néven. Kismarosi Tanyáján sokáig gyógyító központot üzemeltetett, és több könyve is megjelent. A Szeretet újjászületésében a megvilágosodás útjáról beszélt, Vallomás című könyvében pedig az Istennel való találkozás. Az UFO kérdést pedig az Élet ajándékba című könyvében fejtette ki. Hat agyvérzést is túlélt. Április 11-én a boltból hazafelé kiszállt a kocsiból és összeesett, szívinfarktust kapott. Gyurcsok József 67 éves volt. A telefonál ott van reményeink szerint az energiagyógyász fia, ifjabb Gyurcsok József. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Halló! Mi nem halljuk? Nem, igazából ifjabb Gyurcsok Józsefet ide vártuk a stúdióba, szerettük volna, hogyha személyesen mondja el, hogy milyen viszonya volt az édesapjával, eleve, hogy ugye több agyvérzése is volt az édesapjának, hogy ez kihatott-e a mentális állapotára, hogy vajon betegeskedett-e az utóbbi időben, mert amit lehet tudni halála körülményeiről az az, hogy kiszállt az autóból és egyszerűen összeesett, viszont valóban nagyon sok agyvérzést túlélt. Halló, Gyurcsok József, ifjabb Gyurcsok Józsefet hívjuk telefonon. Ugye nagyon sokan vitatták az ő tevékenységét, tehát volt, hogy sokan kuruzslónak mondták őt, viszont nagyon sok követője is volt. Ezt szerettük volna megbeszélni vele, és reméljük, hogy a telefonon itt lesz velünk hamarosan. Egyébként 2011-ben volt itt utoljára a Mokkában Gyurcsok József, akkor emlékszem, hogy 2012-re világ végét jósolt. Igen. És a saját halálát egyébként későbbre. Így van, mert hogy 66 éves korában halt meg, és 86 éves korára jósolta a saját halálát, de hát ezek szerint ez nem így történt. Igen, és egy szeretet egyházat is csinált, ugye, Maroson volt egy tábora is. Igen. Halló, jó reggelt, ifjabb Gyurcsok Józsefet hívjuk. Jó reggelt! Üdvözöljük, köszönjük szépen, hogy van. Igen, hát már amennyire örülni lehet egy ilyen helyzetnek. Egyrészt őszinte részt vettünk az édesapja halála miatt. Másrészt meséljen nekünk arról, hogy ugye itt beszéltünk már az Imindorúval arról, hogy több agyvérzése is volt az édesapjának. Ez kihatott egyébként a jelenlegi állapotára? Tehát ő most már, hogy úgy mondjam, nem volt túl jól? Nem. Ő már a utóbbi másfél évben nagyon-nagyon rossz egészség állapotban volt. És Isten igazából minket, tehát már valamilyen szinten tudtuk, hogy ebből bármelyik pillanatban történhet ilyen, mint ami most megtörtént. De ez azt jelenti, hogy önfenntartó volt? Tehát azért ő a saját életében a saját maga dolgait intézte, úgy, ahogy kell? Nem volt ágyhoz kötve, vagy ilyesmi, de már nagyon rossz egészségügyi állapota volt. A képességeire egyébként kihatott az ő állapotának a romlása, vagy folyamatosan folytatta ugyanazon a lángon a tevékenység? Nem, kihatott, tehát erre is kihatott neki a gyógyítással kapcsolatban. És ő vissza is költözött a családjához, ugye önökhöz, hogy a közelükben legyen. Igen. Szerette volna, hogyha ön a nyomdokaiba lép? Nem. Tehát ez egy egyéni adottság volt, erről soha nem is volt ilyenről szó a családban, hogy valaki átvenni az ő szerepét. És ön egyébként belefolyt ebbe? Tehát hisz azokban a dolgokban, amikben édesapja hitt? Én hiszek ezekben a dolgokban, azért is hiszek, mert nagyon sok beteggel beszéltem, nagyon sok betegnek a látleletét láttam, és tehát ezek valós dolgok, hogy nagyon sok ember gyógyult is apunál. Volt olyan, vagy történt olyan, Gyurcsok úr, hogy önöket is gyógyította otthon? Olyan tekintetben, igen, ahogy a tévénézőket? Igen. Tehát energia átadással és egyéb módszerekkel? Volt, néztek ki ezek a szeánszok, hogy egész egyszer csak leültek a konyhaasztalhoz, és az édesapja meggyógyította önöket? Hát körülbelül így néztek ki. Tehát ennek nem volt külön szeánsza, hanem apukból is igazából akkor energia áradt, hogy ezzel gyógyult az ember. Azt, hogy nagyon sokan szkeptikusak voltak vele szemben, ez mennyire hatott az ő lelki állapotára ki? Hát ő sose annyira ezzel, ő sose foglalkozott, természetesen biztos, hogy belül valamilyen szinten bántotta, de ő ezzel annyira
mi felénk legalábbis ő ezt nem mutatta sose. Mikor és hogyan jött rá egyébként az édesapja a saját képességeire? Mikor kezdte ezt? Hát ez a 90-es évek eleje, amikor ő ezzel a gyógyítással elkezdett foglalkozni. Én megmondom őszintén, hogy a pontosat, azt, hogy ő hogy jött rá, én ezt nem tudom megmondani. Itt az imént a felvezetőben, vagy amikor vártunk önre telefonon, én mondtam, hogy azért jó néhány dolog nem működött nála, pontosabban hát itt megjósolt világvégét, meg egyéb katasztrófákat, és ezek nem úgy történtek, ahogy ő ezt mondta. Ezek kihatottak rá? Tehát ilyen tekintetben akkor ő összetört, vagy egyszerűen csak megmagyarázta, hogy hogyan kell tovább menni? Hát inkább úgy, ahogy ön mondja, hogy ő megmagyarázta, hogy hogyan kell tovább menni. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt volt a telefonnál, és örülünk, hogy tudtunk beszélni önnel, és részvétünk az édesapja halála miatt. Köszönjük szépen, hogy itt volt. Köszönjük szépen, én is viszontlátásra.